Szevasztok! Május 24 van, indulunk az Eurofestre. Ma Frankfurtig megyünk, aztán meglátjuk. Az idő szar, de reméljük velünk lesz minden. Na, megyünk ki a határon, eddig úgy tűnik, hogy minden rendben van. Autó bírja, mi bírjuk, hideg van, mint az állat, de legalább nem esik az eső, csak olyan szó-szó. Egész évben még a totál megéri. Majd most hamarosan kiderül, hogy a GPS-ünk jó-e, most, hogy elmegy majd a net. Nyilván igen. De valószínűleg, hát 3 telefonunk van, most az egyik csak menni fog. Viszont azt feltételeztük, hogy a Bobat nem fog odaérni 10-re. És te? És a GPS szerint oda fog. Ja, úgyhogy meglátjuk. ez erősen biztató. Hát mi is egyébként tök jól időben vagyunk, vettünk matricát, és természetesen megvolt az első óriási műszaki hibánk. A bal oldalsó, hátsó helyzetjelző kis lámpa kiégett. Úgyhogy van baj elég. Igen. Csatlakozott hozzánk Bopat. Megállunk egy benzinkútnál, mert fogytán a benzinje. Aztán rongyolhatunk Frankfurtig, vagy tovább. 100%-osan növekedett a konvojban levő kalóriának aránya. Volt most itt néhány ilyen érdekesebb helyzet a vizes aszfalt miatt, de óvatosan kell levődni, aztán hogy nem volt. Most itt nagyon jól tűnik. Kicsit azért csupán, akkor csak cserélni kell, de... Van olyan helyzet, hogy tapadnak ezek a szar Cooper gumik. Ja, ezeket le kell cserélni. Ez az utolsó nagy úgy, az már biztos. A rendőrök megállítják a Bopatot. Amikor beálltak mögé, mondtam, hogy jó, nem lesz ez jó, mert a Bopatnak a hátsó lámpája nagyon-nagyon baromira gyenge. És mondtam, hogy ezek a rendőrök biztos kiszednek minket, aztán valóban így lett. Úgyhogy most szépen haladunk le itt jobbra a következő rastplacon. És ott baszogatja a policáj, drága Bopatot. I've been waiting a long time for this moment to come. Hát 1 órát masztuk a rezet itt a parkolóba, a Bopat még nem jöttek, fölhívtam már őt, mi van. Még nem engedték el őket a benzinkútról, valami papírozás vagy akármi van. És hogy elindultunk, csak fölött megyünk most egy darabig, majd szól, hogy is sikerült elindulni nekik is. Aztán a következő megállónál majd esetleg beérnek, vagy akármi. Na hát a sebességünk az nem lett sokkal több. Már majdnem 60-nal megyünk autópályán. Aha. Hát azt hittük, hogy Ausztria lassú, de Gyorsul. nem. Hát Igen. úgy tűnik, hogy tényleg, ahogy a Bopat mondta, lehet, hogy valami menekültek miatt lelassítottak minket, most már lehet gyorsulni. Lódották, úgyhogy lehet, hogy most már akár haladunk is. A helyzet egyáltalán nem javult, sőt, valójában ezt csináljuk egy órája. Ez fél órára simán. Fél órája. Beértünk Németországba, és egyáltalán nem haladunk, és nincs oka. Itt semmi. Tehát egyszer csak megyünk 2-vel, aztán felgyorsulunk 100-ra, jó, annyira nem, 80-ra, 89-re. vagy így megállunk. És ez kicsit megviseli a Viktor. 2 óra késésben vagyunk? 3? Hát 2 órája voltunk, 2 óra késésben. Hát ja, de utána jöttünk egy kicsit. Na mindegy, szóval hogy fog megcsinálni ezt a Frankfurtot ma? Nürnberg még 200 km. Több hitet. Ha minden jól megy, akkor Nürnbergben vagyunk, hát mondjuk 6-ra.
És onnan még egy jó 200-as a Frankfurt. Most egyébként megindult hirtelen, egy útépítés fogta meg 70 km-rel. Egy munkagéppel, és 3 emberrel. Ja. Úgyhogy végül is ők már elértek valamit. Pontosan mint. Hát figyelj, ő rájuk figyelt most ennyi ember, ennyi eszem. Ja, értem. Aha. 50 km-re vagyunk Frankfurttól. Igazából elég jól haladunk most. Hát egész nap ez lett volna, nagyon jó lett volna. Száraz, nincsen eső, nagyon jól lehet haladni. Az a tervünk, hogy valahol Wiesenbaden környékén keresünk szállást. Azzal jó eséllyel a frankfurti dugónak a nagyját. Most este 10 van, jó lenne olyan 11 körül találni egy szállást. Meglátjuk. Hát akadt egy kisebb problémánk. Tegnap este ellenőrizte a Viktor a kompjegyünket, a foglalásunkat, és az a jó hír, hogy tényleg 5 órakor van komp. És van is jegyünk? Van. Annyi csak, hogy nem rossz irányba. Igen, nem Amsterdamban, Newcastle-ben, hanem Newcastle-ből Amsterdam, ami nem baj, hogyha ma délután 5-kor Newcastle-ben leszünk, és akkor vissza tudunk jönni, de hát igen, reggel 7 van, várjuk a bopatékkal, hogy megreggelizünk, aztán megpróbáljuk valahogy átbukoltatni egy másik irányú kompra. Ami nagyjából legalább jó irányba megy. Valószínűleg a hazaúttal nem lesz gond, mert az még 3 nap múlva lesz, azt szerintem át lehet írni. De azért a mai az kicsit húzós lesz. Jó, hát ez van. De az Anglia-Belfast közötti az jó. Igen, legalább. Újra úton vagyunk. Az a terv, hogy a lehető legrövidebb idő alatt elérjünk a kikötőbe, és valahogy megoldjuk ezt a behajózást a jó irányba. Ja, hát legalább valahogy Angliába állt is. Igen. Egyébként, hát dél az egy nagyon optimista hozzáállás, de 1 órára jó eséllyel odaérünk a kikötőbe. Sajnos, ahogy gondoltuk, oda kell mennünk személyesen a hajótársasághoz, mert nem telefonon 2 hívásból se sikerült őket elérni. Hát elérni sikerült, de ahogy hallottam a Bobatot, pontosan azt a felületet használják, mint amin én is tudtam volna módosítani, de már nem tudok módosítani, mert ugye ma lesz az egész. Úgyhogy hát oda megyünk a hajótársasághoz, aztán megnézzük, hogy mi a lehetőség. Elvileg 1,5-2 órán belül odaérünk, és talán el tudjuk intézni. Végre egy valamire való autó a német autópályán Köln melletti dugóba. 280 SL, gyönyörű állapotban. Mondjuk annyi, hogy átértünk Hollandiába, és nagyjából 150 métert tettünk meg, mire kiszedett a motoros rendőr. Egyébként 55 kilométerre vagyunk Amsterdamtól, mert hogyha minden jól megy, akkor olyan fél 1 körül beérünk a kikötőbe. Ha sikerülne elintézni, illetve amikor sikerül elintézni, ahhoz képest fél 3-tól elvileg van már a check-in a hajón, úgyhogy nagy valószínűséggel az Ed kimarad ma. Úgy tűnik, hanem inkább több időt leszünk a hajón. Amint lehet, fölmegyünk, aztán meséljük. Megbecsüljük. Egy újabb érdekes kocsi.
Eladó talán? Éppen filmezzük. De eladó. Nem igaz, hogy ez a Volvo nem veszi észre, hogy meg akarok nézni hozzá. Na. Mi aztán egy Buick Electra. Szeva. Itt vagyunk a hajónál, elindult a check-in, de vannak problémák. Elmondod? Jó, hát jó, igazából ugye azt már mondtuk, hogy ugye elrontottuk a foglalást. Emiatt ilyen várólistára kerültünk. Tehát most elméletek, hogyha szerencsénk lesz és vagy valaki visszamondja, vagy pontosan van két valaki, vagy visszamondja, vagy pedig kisebb autók jönnek, akkor valószínűleg a két Deló be fog férni mögéjük. Elvileg ők a Man TT-re mennek, a Man-szigeti TT-re. A helyzetünk rózsás, kérem, mert hogy följutunk. Most mondta a loading officer, hogy fenn vagyunk a hajón. Beszéltem ezzel a csávóval az előbb, és akkor mondta, hogy beszélt a loading officerrel, van helyünk, megyünk fölfele, hogy csináljuk a bookingot, aztán Még a pálya. Na? Az a jó ebbe az autóba, hogy nem csak az egyszerű autóval járó emberek nézik meg, hanem amikor begoldülsz egy parkolóba, ahol van egy 575 Maranello Ferrari V12-es motorra, tökéletes állapotban, és a tulajdonosa majd egy órán keresztül faggat a DeLoreanről, az klassz dolog. Amikor azt gondolom, hogy a világ egyik legjobb autójába ül, igen, de mégiscsak erre ír így. Úgyhogy szép volt. Egyébként nagyon kedves ember Skóciából. És a hétköznapi autó egy Volkswagen Polo. Ez a legjobb. Egy Ferrari és egy BMW Polo. Közben a retro diszkó válogatásban elértünk a rave korszakig. Épp kezd kiolvadni az agyam. Kemény arcok ezek a motorosok. Tehát a motorosok jó emberek. A Nagy Feró is megmondta. A Feró mondott ilyet? Hát, de mondott okos dolgokat is. Mopad hol lett? Ott szelfizik az emberünk. Meddig vegyem ezt még? Legyen, jó. Nézd meg, hát mennyi van még. És ezt meg is nézhetjük mindenkivel? Hát, kemények vagyunk, mi is végig szenvedtük. Mi itt van? Megnéztük. Azzal a tulajjal beszélgettünk. 80 és 140 ezer font között van az értéke. Hát egy ilyen laza 40 milliós autó. De igazán kedves. Kedves skót ember. Aberdeen. Hogyan? Aberdeenből van. Aha. Haladunk. Van valami betegség is, ami onnan származik, nem? Csak vicceltem. Hoppa. Welcome on board, mondja a számla. Hát mi is örülünk, hogy itt vagyunk. Neked milyen a kéziféked? Soha nem próbáltam. Jó, mi? Jelentősen magasabb, mint ahol a komfortzónámban magasabb. És mindez mindjárt vizen lesz. Ati szerint ott van Mordor. Igen.
Egy dolgot nem bírok, az a víz. És a hajózás, igen. Én már annyira szeretnék látni ebből a hajóba valamit, egyelőre semmit nem láttam. Mi? Hát nézd meg, itt a kabinunk. Na nézd meg. Várj, befér a kamera? Hát igen, de akkor valakinek ki kell jönni. Igen, viszont van, hát hátizsákban nem tudsz megfordulni benne, viszont van ablakunk. Mind a francia hotelszobákban van. Felállsz, második kell ülnie. De ott az éttermek is leültetnek, és még melléd ültetnek. Ja. Egy ember helyére négyet, és így kell venni. Nagyon kötél. Nagyon jó. Ez itt a kabinunk. Hát igazából látszik a vége is. Elég hamar. Igen. Várjatok, végig körbe futam. Na ebben vagyunk négyen. Valójában ez sokkal tágasabbnak tűnik, mint amit a B-be elbögtem át 5 évvel ezelőtt. De abban ketten voltunk. Ebben meg négyen vagyunk. Valószínű 4 ez is tele lesz, de a fürdőszoba az majdnem fürdőszobának néz ki. Simán külön lehet választani. A WC-től. Nagyobb, hát kisebb fantáziával a WC-t a fürdőszobától. Van ugye tengerre néző ablakunk, lenyitható ágyak, étkező nappali társalgó van. Én van. Igen. Van ízeink is. Na, basz, de jó. Fölmászom. Igen. Van akasztónk, fésülködő asztal. Kinek kell ennél több? Viktor már nagyon éhes volt. Hát, egy virslit ettem ma. Az is fasít volt. Nem igaz, frikandel volt, ami iszonyatosan finom, és gasztrokulturális kitekintés a holland és belga igénytelen fast food étkekre. Van lámpánk is. Ulala. Tök jó lámpám. Mennyiért is? 950 euróért. Hát plusz még az a 150. Gyakorlatilag mindenkinek ajánlott ez a buli, egy 1100 euró. Valaki ennyiben földet kerül. De a DeLorean egy szentség, és ha 5 évente meghívnak, menni kell. Túlmentünk. A tájékozódás még nem igazán megy. Szerintem a hajó hülye. Nem mentünk túl. Nem mentünk túl. Ez a kép valamilyen nagyon fontos a Viktornak, úgyhogy Ez fölveszem. a bébnek nagyon fontos. Oké, bocsánat, a bébnek fontos. Miért fontos a bébnek? Ettől fog agyrákot kapni, mert annyira rühelte. Hát tényleg mondjuk azért Kálmán bácsi az nagyon gázos a gépházba. Meg... Ez volt a 11-ben, amikor voltunk az előző Eurofesten, akkor ez a kép volt a szobánknak a falán. Ez itt a közlekedő, kérem. King Seaways, ez a neve. A hajónknak az pedig egy teljesen másik, a hajónak a makettje. És vannak ilyen édes cuki kis relikviák. A tenger maga. Itt pedig, figyelj, megtaláltuk a Achilles sarkát a hajónak. Itt lopják ki a cuccot. Két nyekergő ázsiai kirabolja a saját hajóját. Ó, fuck. Ezen behozzuk a jegyárát, fölnyomjuk a kezébe őket. Hoppláva kövösütött pizza. Meg steakhouse. Az meg csúnya a víz, egy gyomorsér. Ezt inkább nem mutatom. Hát, ez egy nagyon kellemes, itt söröztünk be, és itt egy szlovák állampolgárságú, hát kétes tehetségű zenész gitározik az értő és figyelő közönségnek. Hát valójában én is leszarnám.
Well, I'm New York City born and raised, but nowadays I'm lost between two Ez egy shores. beteg fény, hallod? It is fine, it ain't home, New York's home. Itt van egy baziális nagy izé, mellette egy bigyó, most pedig további, hogy is hívják, ha láthatóak. Navigára ez. Hát egyébként faszak is hajó ez. Van benne anyag. A közönség nagy része, az utazó közönség nagy része az valószínűleg egy részegen kimúlt. És Vagy éppen ezen dolgozik. vagy éppen ezen dolgozik. Amúgy rengeteg, iszonyatosan sok tini lány utazik velünk, ami természetesen sehogy nem érint minket. Ezek a mentőhajóink, amiből iszonyatosan kevés volt a Titanicon, és így se tűnik soknak. Természetesen sehol nincs a part, de nem mintha el tudnánk úszni bármeddig is. Úgyhogy ebben a narancsárga szarban van minden bizodalmunk, ebből van talán 6. Nem, valószínűleg van még másik is. Aha. Jó, mondjuk itt semmilyen jéghegy veszély nincs. Eltelt 90 év is azóta. Meg ide, ezekbe azért több ember belefér. Aha. De biztos majd lovagiasan úgy is kidobálunk néhány nőt és gyereket, hogy esetleg a mi helyünkre törnek. Jó, úgy. Ezt nyugodtan be lehet látni, hogy ezen a szaron biztosan nem lehet elférni 149-en. 250 ember is elfér, mert sok jó ember kis helyen. Oké, jó, tegyük fel, hogy elfér rajta 149. Ebből van összesen 6, és utaz... Őszintén szóval most nincs csak 4-et látnék. Hát... Jó, oké. Oké, legyen 4. Én nagyon szívesen megszoroznám, de nem megy. Mondjuk, hogy 600. 600 embernyi csónak 1500 utasnak. Van ezek. Na tessék, ez a gyerekeké. Hát nagyon szerettük volna megmutatni azt az elképesztő rock and roll holdát, ami itt volt néhány órával ezelőtt. 130 motorossal jövünk. 170. 170 motorossal jövünk. A Man-szigeti TT-re tartanak. Eléggé bitangul néznek ki egészében véve, így simán lehetne a bosszoszt hallgatni mellettük, és nem lenne tájidegen. Nyilván így teljesen hiteltelen, de ez a kis terasz, ehhez képest az összes fekvehányó budapesti romkosta eltörpült volna, mert itt gyakorlatilag bármilyen német nyugdíjasnak a körme alatt több rock and roll volt, mint egész Budapesten. Hát ez most így egy üres terasz, tehát mondhatnánk azt is, hogy kenguruk szakszomoroztak itt egy órája, pont az is ennyire ilyető, de tényleg volt rock and roll. Pár dolgot elfelejtettünk mondani, ez egy 163 méter hosszú komp, közel 30 méter széles, 18 csomóval megy, ha ez lenne valaki, ami nem szar le. Ilyen 30-40 km/h. Igen, Ijmuidenből indult, ami Amsterdam fölötti kikötő. Az tehát az IJ egy viszonylag bonyolult máshol hangzó hollandul, és amire van egy ligatúra is, elnézést, és a Ijmuiden az azt jelenti, hogy a Muiden az annyi, mint a mouth, vagy off mouth, tehát ez azt jelenti, hogy Ijmuiden, mint egy mással hangzó szája. Egyébként tényleg így van. Szerintem hülyeség. Nem, ez nem hülyeség, csak magának akkor lenne értelme, hogyha más hangzó jelentését tudnám. Úgyhogy nem tudom. A helyzet, hogy ez a hajó mégse olyan nagy szám, mert hogy elfogytak a látnivalók. Ja, hát az 5-ös szint 5-től 5-10-ig A van. mozit megtaláltuk? Nem.
Meg akarjuk találni. Úgyis a Die Hard megy. So fucking what? Itt egyben meg tudjuk mutatni a feature-öket. Compass Bar, Casino, Victor, Mermaid Bar, Sky Bar. Az melyik? Jó, az a Rock and Roll. Az a Rocky. Jó. Explorers, Sea Shops, azt láttuk. Az 1331. Csak 1031. De szóba. Jó, matek, bazd meg. Jó. Ó, és a bopaték. Van ez? Nem. Nem, ez nem a bopaték, de most legyen az, hogy ők. Ugyanilyen a Jackie és ugyanígy szeretik egymást. Könyörgöm, mi a Titanic dal szövege? Az a dal, tudod? Kurva romantikus. Tudom, ezzel nem tudom. Látjátok, ez nem csak autókat szállít, ez a szerelmet is. Hú, ez a bácsi, ez időutazó, vagy milyen? Masszázs. Ó, hogy remeg a csóri. Aha, hogy ettől nem lesz jobban, az tuti. De legalább elbaszott 2 eurót. Az a helyzet, hogy a motoros Rock and Roll bandának megtaláltuk egy részét. Az a szomorú hír, hogy ők már nem így este 3-10-re ők már nem vagánymotorosok, hanem bingozó nyugdíjasok, ugyanabban a ruhában. Ennyien tájidegedek itt a félig berúgott angolok mellett. Nincs foguk, már hogy az Az angoloknak, angoloknak. A rokisoknak még van. mert azok németek, a németeknek mindig van foguk. Questions of science, science of progress. Ez tele van ilyen képekkel az egész hajó. Nyilván nem mindegyik hozza ki a sodrával a B-bet, viszont ezen van egy csodaszép Triumph Spitfire. Ami legalább téged kihoz a sodrodból. Hát ez egy iszonyatosan jó kis kocsi. Én egyébként azt nem értem, hogy ilyen billegő hajónál, hogy a fenében nem potyognak le az emberek a lépcsőkön. Nem láttuk a legalsó szintet, lehet, hogy ott van mindenki. Ott van már 20 ember is alapban. Úgy. Jó, hát micsoda kínálat. Tehát akkor a 12-esen van semmi se, a 11-esen is csak zöld csíkok, a 10-esen, hát, jó, hagyjuk ezt. Nagyon jól látszik, hogy már látunk partot. Most ne röhögjél! 14 órán keresztül nem láttunk partot. Nem, ez kétségtelen. Most meg látunk. És jó part? Ez itt a part. Megyünk lefele. Megyed? Nyomd a féket keményen. Süllyedünk pár méter. Igazi fasz a gyerekek 9 Celsius fokban is kabrióznak. Mi kint vagyunk. Na hát akkor... Welcome to England. Megérkeztünk Newcastle-be. Az idő szabványos. Harmadik napja esik az eső. 9 fok van és takony. Sinen vagyunk, úgy tűnik 3 óra 27 perc starra ég az út. Ilyen szép időben. Szokásos.
teljesen rossz oldalon. Egészen szép tájon megyünk. Nagyjából egy 50-60 kilométer van még Angliában, aztán átmegyünk Skóciába. Valami ilyesmi. Igazából az 5 évvel ezelőtti helyzethez képest határozottan könnyű a helyzet, mert emlékszem, hogy ott Skóciába jutottam el először odáig, hogy egyáltalán eszembe jusson, hogy itt kamerázás legyen. Mert olyan szinten voltunk szarrás stresszelődve. Mondjuk nekem jutott eszembe. Ilyen apró részleteket nem kell mindig belemondani. Jó van, ne haragudj. A táj az szép meg zöld, és virágzik a repce. A csúnya. Nem látszik, de valójában tényleg. Az előbb picsáltam le. Ezek olyanok, mint a rockerek a hajónak a tetején. Mint Kalambó felesége. Ezeket minden mutatjuk meg, de vannak. Birka fronton a helyzet az elmúlt 5 évben jelentősen nem változott. Valószínű ezt az országot a birkák lakják. Crazy calls me, sure I'm crazy. Fogalmam sincs, hogy látszik-e, de minden oldalon birkák. Átértünk Skóciába. Már láttuk is strandra elfeliratot. Azt írja, hogy 2 óra van még vissza. 2:15-re érünk. Az igazából jó. 2:15-re elmennek, érünk, 3-ig van dokkolás. Hát ha nem lesz valami nagy gond, akkor menni fog. Nem teljesen kizárt a nagyobb gond, mert a bufatosok kormánya kezd úgy beszalni. Ezt akartam én is elmondani, hogy Bobat egyre többet panaszkodik a kormányműre. Kicsit szögletes. Azt mondta, hogy elég nehéz bevenni a kanyarokat. Kicsit aggódunk, de lesz ott pár szerelő a Belfastban. Gondoltam, bekapcsolom egy kicsit, egy kedves kis skót faluban megyünk, aminek a határában egyébként egy Lada Niva állt. Tehát ők is tudnak tévedni. Hello, mi? Nagyon nézett minket. Hát erre állt a feje. És úgy tűnik kisüt a nap. Ó, ugye ilyen szép. Érdekes fejlemény. Nagyon úgy tűnik, hogy sikerrel járunk. Elértük a kombot. Ezt is elértük. Szuper. Eljöttünk Belfastba. Ő lesz az. Ott. Újabb rajongók. Megyünk fel a kompra. Úgyhogy most már tényleg csak 3 órára vagyunk Belfasttól. És otthon van a autó. Igen. Jaj, de jó vizesít minden. Na jó, az alatt el tudnék menni. Hát igen, ez egyen egyszerűbbnek tűnik, mint a másik volt. Aztán lassan legyünk egy fish and chipset. Tenni kell valamit. Mit ettünk ma? Egy szendvicset. És? Egy szendvicset ettünk. Plusz egy banánt fejenként. De az nem kaja. Az kaja. Banánom el lehet élni. Ettünk egy szendvicset, és kitöltöttük az ült banánnal. Én föltéptem az ajtót, hogy most olyan fish and chipset eszek, hát nem. És miért nem ettetek? Egyrészt mert nincs. Ja, és így nem egy gyerekmenőt, csak 4 font volt. Hamburger, sült krumpli. Ez 4 font. Ettünk ilyen szendvicset. Ami botrányos volt, de meg lehetett szokni. A felénél már nem fájt annyira. Na, ott vannak azok a sárga daruk, ami Belfastot mutatja, hogy itt vagyunk. However, could I ask all foot passengers
Nagyon jó. Na, akkor most érnek haza a DeLoreanek 35 év után. A Bopati először, a Victory most már másodszor. Írföldön. Így. Észak-Írföldön. Na, milyen érzés? Átlagos. Elmegy alólag a faszra. Na, máskor is volt már ilyen. Hello, Írország! Azt nézd inkább. Indulunk a gyárba. Na, mindegyik autó körül ott áll a tulajdonos, elég sokan lent is vannak már. Hát ez kész. Nekem tegnap este ettől kijött a könnyem. Ez nem sok szebb látvány van a világon. Mennyi lehet egy? Egyébként ott gurul egy asztal. Hány autó van itt szerinted? 50-60 körül. Meg plusz a parkolóban még lent vagy 10. Ez az egy itt a parkolóházban, ami feltűnően módosított. Lassan indulás, 10 perc ma indulunk lentről a gyárba. Az lesz az igazi nagy hype. Itt az utolsó autó, aminek nyitva van az ajtaja, azt egész tegnap este szerelték. Ez a két srác tiszta hülye. Szép hangja van. Hát ez a DB9, ez elég szép darab. Tegye fel a kezét, aki tud ennél szebbet. Ugye, hogy nincs? Na, hogy érzed magad? Lájkolom. Ebben a pillanatban lépünk be a kapun, ahonnan 35 éve kijött az autó. Az a bal oldalt van.
Na milyen? Bírom. Na, ott be lehet nézni. Ahol ástunk. Aztán majd utána. Már most szólok, hogy nagyon durva a látvány lesz. Sokan vagyunk. Van ilyen csupikáim, van ilyen! Itt a találkozó egyetlen festett kocsia. Itt vannak a földkerülő DeLoreanek. Itt van Sapiba, Deloman. Hi. I'm from Hungary. Hát ezt azért még megmutatom, ez picit érdekes. Ezt kérem, egy Sinclair. Außer der Stoßstange. Nekünk most nagyon jó. Viktor mögött díszes társaság van eléggé. Jobbra Ed, akit már mindannyian ismerünk, és ki a mellette lévő fiatalember. Stephen Wynn. A DMC Houston-tól. Ha minden igaz, most hajtunk föl a tesztpályára. Megyünk a tesztpálya felé. Ezek itt eredeti épületek, meg ez is. Ők talán még dolgoztak a kocsin. Ja, magyarul 40-nel lehet maximum menni, 4 kört 4 autóval, a 4-es számot valamikor szeretik. Bármennyiszer be lehet állni a sorba, de mindig végig kell állni, úgyhogy szerintem az lesz, hogy most én megyek egy etapot itt a 4 emberre, azt utána majd a Ati is megy egy etapot itt, hogy menjen körbe.
Mert az a faszra venni körbe. A gyári tesztpályán. Haha, a gyári tesztpályán csapatjuk! Kérem! Ez jó. Ez kérem szépen egy elég jó dolog. Ez az. Ó, itt a döntött kanyar. Ó, Istenem, de jó. Ojoj. Ja, tesztpálya. Ezt inkább nem. Ezt most kihagytuk. A rázatást. Előttünk levő úgy gondolta, jó ötlet lesz, de már elmúlt. Hát is törvénytett az alatt. Jó, de szar érzés. Istenem, de rossz. Itt DeLorean-t vezetni a saját tesztpályáján. Hát, biztos lennék máshol. No change. Nagyon szórakoztató elfoglaltság ez. Hát ezt igen. Szerencsére van itt a Szabinak is kedves autó, illetve egy valószínű, hogy kedves. Egy visszajövőbe átépítés. Elég jó. Majd a szakemberek megmondják, hogy mennyire sikerült jól. Hát elég komolynak tűnik. Nyilván Zsoltnak is fog tetszeni. Ez világít, villog, csinál mindent. Még ne felejtsük el, hogy így nézett ki az, amivel vele szerettünk. És persze ott van a fluxus kondenzátor is, ahogy kell. Illetve gondolom, hogy így kell.
egy időutazó kislány. Hát így. Ez itt egy elektromos daló. A kipufogók hiánya elég árulkodó. Tényleg csak így zümmög halkan. Hát, ez azért kemény. Remélem elindul majd. Bú. Ez azért nagyon durva volt. So it gets used for things like lifts. Az elektromos. It's like the Na, mit csinálunk most? Kajálunk a gyárnak a Kantinjába. Hogy? Ja. Montupet kantinba beugrottunk kajálni. Teljesen kész. Sajnos fish and chipset most sem sikerült. 3 napja szeretnék, de De nem baj, ez ilyen long term project. az. Egyébként köris csirke jó lesz ez. Hát már egy negyed órája bóklászunk itt, de így folyamatosan jönnek az újabb és újabb delók, a gyárból állnak be a parkolóba. Ezt a látványt, ezt nem nagyon lehet megszokni. Rich bitch. I'm a rich bitch. A motherfucking rich bitch. Na, miket vásároltunk? 5 font volt. Ez az enyém. Újabb 5. És az Attinak újabb 5. Igen. Itt balról itt az angolok árulnak, Chris Nicholsonnal az élen. Aztán utána ott vannak edék. Ezt tudod mi? Film. Ja, Filmnek a kockája. Bopat is vett valamit. A harmadik részének a kezdő filmkockái. Na, harmadik rész kezdő filmkockái. Majd megnézzük egyszer kivontva is. Meg ami elromlott az út közben. Lámpa, villanykapcsoló, ja, látom, hogy vettél ablaktörlőt. Hát most nem látok kívül, abból se. Ezeket megvenni. Úgyhogy jó, Bopat holnap nem megy sehova, autót szerel. Aztán egy baloldal. Problemról. Van egy kiállítása, eredeti dokumentumokból, meg mindenféle ilyen visszajövőbés, meg egyéb kütyüket lehet venni. Itt mindenféle ilyen visszajövőbés cumókat lehet venni tőle. Aztán itt festményeket, hűtőmágnest, hasonlót. Vannak jó pofák. Itt valami helyi művésznőnek a Delors könyvét lehet megvenni. Viszont itt van John Murray, és ő sztorizgat itt, aztán amiatt van itt a nagyon sok ember, ugye a gyárban dolgozott annak idején. Aztán utána itt Chris Penem van, őtől levettem én a könyveket, azt a 2 fontosat innen. De itt van a rendes könyv, és normál esetben 75 fontért, most 50-ért lehet megvenni. Itt pedig általánosan Delors cuccokat lehet venni, mindenféle merchandise dolgok, nem túl különleges. No, szóval egész évben véve ennyi minden van. Hát azért, most azt mondanák, hogy 200 fontot verjek el, nem esne nehezemre. Welcome to paradise. Na, milyen érzés igazából a
Tesco Express előtt, tehát egy üvegsörrel, meg csokival. És közben nézni az embereket itt, haverkodni a hajléktalanokkal. Ja, miközösült a nap. És sose gondoltam volna, hogy Észak-Írországban ilyen filmes szeretés van. A Lambretta, meg kézveszva, PK. Jó, Bocsánat, ez PX mind a kettő, elő egy Lambretta. meg van mondva. Az írnők pont ugyanolyan rondák, mint az angol nők. Mindjárt- Hát, ennél mutasd, ez Igen, illusztrált. mindjárt jobbról illusztrálom. Ó, Szent Isten. Ó, az meg van baj. Az élet kegyetlen. Neki Se szép nőket, se jó időjárás nem adott. Valamiért haragszik az Isten. Figyelj, biztos, hogy ide valami más talentumot kaptak. Ügyesen építenek hajót, meg sportkocsit. Szerintem ez sincs benne az első ötben. Nem, az nem megy jó neki. Na mindegy. Próbálkoznak. Mindegy. Meg nyilvánvalóan illegális az utcán serözni. Ja. Valakinek ezt meg kell csinálni. Jó, hát mondjuk szerintem a bal szélen a csávának a füvezése sem éppen a minta példája a rendes állampolgári viselkedésnek. És nem ad belőle. Ez is büntetendő lehet. Vagyunk, ez egy ilyen, hát nem tudom, péntek este ilyen büfé vacsora. Most valami kaját úgy tűnik tényleg kapunk. Lesz valami előadás is, majd meglátjuk, mire jutunk. Éppen a Grady meg a Nicholson próbálnak helyet találni maguknak. De itt van Steven Wing. Itt van minden főnök. Ja, mindenkit van a környéken, úgyhogy bravóság. Ha ide most bebasznának egy bombát, akkor ez a márka örökre megszűnne. Nagyjából mindenkit van, aki ezt működteti a világon. Ez nagyjából tényleg így van. Kedves és rendes DeLorean tulajdonosok, fél órája azzal vannak elfoglalva, hogy milliméteren nyálazzák át az autójukat, hogy gyönyörű tiszta legyen. És nyilván a szépség verseny első helyre hajtanak. De mi a véleménye Viktornak erről, hogy mennyire legyen egy találkozón tiszta az autó? Egyértelmű, hogy mi a legkoszosabb autót ígyára megyünk, és látszik, hogy azért csinálják ezt, mert sose használják az autót ilyen 10 km-nél messze távol. Hát így elhiszem, hogy lehet szólni. Próbáljuk meg ezt ilyen 2000-eset. Azt tudod, hogy ebben versenyben vagyunk, mert a Bopat is erre készül, hogy a legkoszosabb autódíját megnyerje. Azt hiszem egyértelmű, hogy ezt egyikünknek kell elvinni. Akkor a troll nézd kácskája. Oh yes! Végre egy érdekes autó. Ide értünk ehhez az Aviation Society-hez, és itt van Pluto kutya is. Ami tök jó. De miért? Miért jött velük? Miért jött ide Pluto kutya? Ki tudja. Amúgy ez egy repülőtér valószínű. És itt jövünk Zsokát. Na, itt vagyunk ebbe a repülési múzeumban. Itt most, ahogy számoltam, 60 deló áll, de azt mondja, ki az, a Robert Lemrock, hogy 95-en is vagyunk. Könnyen lehet. Őszintén szóval én nem tudom, hogy hány német jött, de én attól tartok, hogy a németek valahogy olyan különutasan nyomatják. Let's fly! Hát egyben megegyeztünk a Viktorral, hogy
Nem nagyon érdekel minket a repülés, csak ameddig muszáj. Viszont azért nyilván másnak ez sokat jelent. Biztosan marha jó cuccok vannak itt. Kicsit sajnálom, hogy nem érdekel. Ez itt egy V12-es Rolls-Royce motor. Merlin V12 a neve. 1940-ből. Hát nagyon szép darab. A leömlők kicsit meg vannak gyűrögetve. Ez egy 6 hengeres boxer. Itt egy sugárhajtómű. Remélem jól mondom. Itt egy csillagmotor. Fú, a többit inkább a szakemberekre hagynám. Soros motorok. Itt előttünk megy az egyetlen valamire való és helyes felhasználása egy Nissan Almérának. Belegyűrve egy konténerbe. Ennél jobb helyen nem lehetne. Ráadásul ez egy Nissan Almera Tino. Az egyik leghülyébb nevű autó. Nagyon szép, pont odavaló. Na, ez a Titanic Center, gondolom ide megyünk be. De ami számunkra érdekesebb, itt fogunk parkolni. Megint csak jó sokan. Egy dealer painted DeLorean. Tehát ezt nem a tulajdonosa festette, hanem így vették. Amúgy eladó. És nekem kéne. Nekem igazából eddig mindegyik festett DeLorean tetszett. De a Viktor az más véleményem van. Ja, hát persze, én egy kicsit ortodoxabb vagyok ebben a tekintetben. Úgyhogy én nem vennék festettet. Bár azért, hogyha az Ati megnézné, vagy megvenné, akkor nem nézném le olyan nagyon. Ati megvenné, úgyhogy a videó végén lesz egy bankszámlaszám. Dobjátok össze, jó? Na, ez azért így elég jó. Itt vagyunk a Titanic Centerben. Szépen felálltak az autók sorba. Most mindenkit kiparancsoltak onnan, hogy lehessen rendesen fotózkodni. Elől van a 4 világjáródeló. Hát ott hátul valahol sorban meg mi is. Jó nyomják! Na de hát ennél van szebb látvány. Ugye, hogy ugye. Eljutottunk a közlekedési múzeumba, és nézzétek ezt a csodát. Na jó, csak viccelek. Valójában ez a fontos, egy fa modell, amit a Viktornak nyilván ez nem hordozott új információt, csak nekem, hogy ennek mindkét oldala más. Tehát ez az oldal nagyon közel van a véglegeshez, sőt, valószínű milliméterre ugyanaz. Ez a fele viszont ugyanaz, mint a Proto 1. Jól mondom? Igen. Ez sokkal inkább protós. Annyit tűnt fel, csak hogy a hátsó lámpája az nem süllyesztett. És hogyha átmegyünk a terem túloldalára, akkor ott az 50 000 mérföldet futott tesztautó. Hú, de régóta akartam ezt megnézni.
Ott pedig egy lecsupaszított alváz, ami végre Bopat megnézheti, hogy mi van a kormányművével. Amúgy egy elég szépen lefingatott példány ez. Lóg a kárpit, az ajtót nem lehet becsukni, de hát igen, hiányoznak gombok. Azért vannak ám itt szép kocsik. Egy pagoda, egy amfikár, egy MGB Roadster. Azt látszik, hogy szeretik a Fordokat, itt egy Cortina. És a többi tényleg szépek. Egy Ford Anglia, a Harry Potterből. Jó kis kiállítás ez. No candy colored paradise. Okay, that then takes us on to the employee choice DeLoreans. We've got a couple of different places. We'll come to the top three in a moment, but say we've had a fantastic. Az Ati azt mondja, hogy itt is jó lenne egy kis minősíthetetlen viselkedésben mutatni, ahogy Vadkeletről megjöttek a barbárok. Spagetti dugni az orrunkban, meg hasonló. Spagetti. Spagetti kacsamájat, baszod. Spagetti kacsamájat. Bopat megmutatta a képét az autóról, amilyen állapotban vettek. Hát ők meglepődtek. Eléggé leakadtak tőle, igen. Nagy teljesítménynek gondolja ezt mindenki, hát mi nem? Nyilván de. Nagy dolog ez. Vasárnap reggel van, ilyen hát, eléggé szemét és csatornabűzzel teli elfaszti vasárnap reggel. És Kemény buli volt Belfastban, úgy látszik tegnap. Ebből megint kimaradtunk. viszont majdnem föltornáztuk, vagy inkább letornáztuk olyan 5 órás átlagra, vagy 6 órásra. 6 órásra az alvási átlagot. Egyre durvábban épülünk le. Igen, így, hogy majd este talán a hajón tudunk egyet aludni rendeset. indulunk haza, úgyhogy kisütött a nap. Nyilvánvaló, pontosabban kisütött volna a nap, hogyha már fölkelt volna. De ki fog? Hát ki fog persze, mert elhagyjuk Írországot. Teljesen nyilvánvaló, hogy majd Angliába fog végigesti az eső. Na jó, lehet, hogy nem. Jó idő lesz. Majd meglátjuk. Skóciában utazunk. Végre szép időben. Süt a nap. Birkák petyezik a skót tájat. Ahogy mindig is pettyezték. Néhány tehén is pettyez. A pettyező tehenek. Mondjuk itt Karánban. So stresszelik volna. Nem. Mindkét oldalon farmok. Az előbb a benzinkútnál több traktormagazin volt, mint női magazin. Ez is valami. Az uralkodó szín a zöld, amúgy. Nagyon-nagyon zöld itt minden. Próbálja meg egy elsőtől nem zöld lenni. Igen. Ahogy mondtam, itt még az ördögszekér is kivirágzik. Tényleg annyira koszos ez az ablak, hogy szinte alig lehet átlátni rajta. Nem baj, majd meg lehet szavazni, hogy mire zavaróba, hogy rángatom a kamerát, vagy hogy mennyire koszos az ablak. Megtaláltuk a helyet, amire Bopat gondolt, úgyhogy megtaláltuk, meg is álltunk.
Hát én ez alatt a 3,5 perc alatt rég elfelejtettem a nevét, ami biztos, hogy Keszló. És itt fekszik a tengerparton. Nagyon szép. Meg kell emlékezni egy útitársunkról, aki mindvégig velünk van. Nem csak ketten utazunk. Ő Kukacka. Hol előjön, hol eldugjuk, de folyamatosan felbukkan. Ezt meg ne csináld a kocsiba. Mit? A Kukackát. Ja, nem tervezem. Ja. Ez olyan jó az ott. Igen. Teljesen jól el vagyunk vele. Amúgy már Angliában vagyunk, fingom nincsen, hogy milyen messze a komptól. Milyen messze. Találnunk kell egy fish and chipset. Pont, már vagyunk még. Na az Azinak 5 napos projektje, vagy 7, vagy mennyi? Hát mióta vagyunk ki? Ebben az Amióta országban. Hollandiát elhagytuk. Azóta fish and chipset szeretnék enni. És nem jutott hozzá. Most nem. Most először mondtuk azt, hogy inkább mi külön ennénk. És szendvicset ettünk, hát a bobaték rögtön ettek egy fish and chipset. Nem pont volt. Hát, igen. Mindegy, remélem több szerencsém lesz Newcastle-ben. Fönt vagyunk az utolsó hajón. Ez valami csodás. Ezek a körülöttünk lévő gyönyörű szépek autók, ezek Panterek Angliából, már hogy angol gyártmányú kocsik, és kettő természetesen Ford technikára épülnek. 2.8-as V6-os Ford van bennük. Volt egy ilyen másfél óra szabadidőnk, meg egy fél üveg pálinkánk. A szabadidő az lassan letelik, mindjárt indul a hajó, és A pálinkának még van hatása. a pálinkában nem sok van. Viszont van, most már komolyan kell vennünk az egyik küldetést, mi szerint fish and chipset akarok enni. Ez az utolsó lehetőség a hajó. Hogyha emlékeztek esetleg a Zombieland című filmre, ott az egyik főszereplőnek a long term projektje az volt, hogy valamilyen kis süti, keks, nápai, vagy valami ilyesmit szerezzen. Szerintem ezt rajtad kívül senki nem látta. De a Zombieland az egy nagyon népszerű film, csak te kimaradtál belőle. Te milyen? Jó, lehet, hogy az én lokális Kultúrkörben. szubkultúrám van csak, de higgyétek el, hogy ez egy nagyon jó film, nézzétek meg, kurva jó. Na, és az a lényeg, hogy ott akart a csávó egy ilyen kekszet, sütit, akármit, nápolyt szerezni, és sikerült neki. Úgyhogy hiszek benne, hogy majd az Ati is eljut idáig, hogy fish and chipset fog enni. Én le nem szállok erre a hajóra, addig még nem csinálnak nekem egy fish and chipset. Mind megdöglünk. Hát, vagy itt rohadok meg. Utoljára nem megyek le a hajóra, mint a óceánjáró zongorista legendájában a Tim Roth. De azért hazamennék szívesen. Na jó, szerintem ez is a te lokális szubkultúrád voltám. Nem láttad azt a filmet? Hogy láttam volna? Zombielandet néztem éppen. Mindig válogassátok meg, nagyon körültekintően kivel utaztok. Hány napig tartott ezt megszerezni? Sok. The mission complete. A fish and chips-en. Most jöttünk le Velmuttól, ebben a házban lakik, és ezekből a garázsból kettő az övé. Az egyik a Priusának, a másik a DeLoreanjának és a műhelyének. Hát itt azért egy kicsit kikönyökölnek a társadalmi különbségek. Hát ez itt egy lakótelep, a Velmut pedig egy kis nyugdíjas, aki csak nyugdíjból él.
Hát... Tehát végül is szerintem a mi nyugdíjasaink így aránylag örülnének neki, hogyha egy DeLorean és egy Prius állna a garázsba, mert ennyire szarul megy. Amúgy 2 cuki kutyája van. Maja az egyik, ugye a másik. Meg Nala. Nala. Nagyon cuki, nagyon az egyik vak. Szegényt megtámadta, egy másik kutya bokorból ugrott elő. De mindegy, hát jó neki. Ő úgy él, ahogy mi szeretnénk. Újra együtt vagyunk. Találkoztunk Bobatékkal. Hol? Westward. Ott a hűtője az lyukos volt, ezt meg kellett ragasztani. A kormányműben nem volt egy csepp olaj sem, úgyhogy most föl lett neki töltve, le lett zsírozva minden. Nagyon szépen megcsinálta egy régi ismerősök, egy fiatal srác, aki mindenképpen a good wife-nak volt csak hajlandó mondani. Úgyhogy van még 300 kilométerünk nagyjából Frankfurtig. Jó lenne akár tovább is elmenni. Ilyen szép időben. Ilyen szép időben, igen, már megint. Fogadjunk, hogy otthon pont ezt a zenét hallgatjátok. Igen, Tranquil Orbital. Jó, bazd meg. Még most olyan bajod vele. Semmi. Na, szóval igazából az van, hogy ezek azok a fények, amiket marhára szeretek, meg ez az az idő, ami nagyon szeretek. Este 8 óra van egyébként egy fél 9 valamelyes hamarosan vagyunk a Perszfeldenben, de ilyenkor nagyon jó volt. Elindultunk. Úgy alakult, hogy ennyi vezetés után én a pihenőidőmet töltöm. Úgyhogy Ati átvette. Úgyhogy megyünk, gyönyörű szép az idő. Tehát 7 nap eső, köd, latyak, nyálka után végre úgy tudunk autózni, ahogy az tényleg kell. Egyelőre a forgalom még nem annyira jó, de amíg nem dugoltunk be, addig végül is el lehet vele lenni. Valami? Szerinted nekem most milyen? Jó, szerintem az Attinak most úgy jó. Attinak most nagyon jó. Úgyhogy hát haladunk. Nürburg, Passau, szokásos. Meg is van a következő műszaki probléma. Na, a Bopat kormánya ugyanolyan szar, mint volt. Tehát ezt nem sikerült megkevíteni. Hát akkor egyen rosszabb. Tehát igazából ez egy kezdésnek elég szívás. Aztán körülbelül 5 perccel ezelőtt, vagy 10 perccel ezelőtt, ahogy jöttünk, egyszer csak azt vette észre az Ati, hogy a Bopat autójából dől a víz lefele. Meg is álltunk, amint tudtunk. Úgy tűnik, hogy az ablakmosónak a tartálya repett csak szét, tehát semmi igazán fontos. És erről a Boba tudott is már, csak most teljesen elfolyatta a teljes tartalmát. Viszont megnéztük akkor már a hűtővizet is, és hát abból is, hát egy 2 litert megevett. Mennyi alatt? 500 km alatt. Úgyhogy hát az is eléggé húzós. Úgyhogy, de a kormánymű a legjobb. De a kormánymű az igazán veszélyes. Mert azt a vizet azt valahol elnyomja, kinyomja, nem tudom, de anélkül még végülis úgy, hogyha megállunk minden tankolásnál és töltünk bele, azzal végülis még hazajutunk. De a kormánymű az tényleg eléggé aggasztónak tűnik. Ezért nem megyünk egyenesen haza. Úgyhogy nem megyünk egyenesen haza, hanem átírtuk Augsburgot, és hát meglátjuk, mi lesz. 180 km belül van,
ott majd ránéznek, hogy mi az, ami javítható, mi az, ami nem. Aztán majd attól tesszük függővé, hogy megvárjuk őket, vagy elvárunk. Itt vagyunk Delomannál, hát az a helyzet, hogy a Bob autója itt marad, mert nem tudják vállalni most rögtön. Az is egy kész csoda, hogy most el tudtak nézni. Úgy tűnik, hogy a víz a vízpompából folyik, sajnos a gömbcsuklója a kormányműnek az cserés, úgyhogy most itt marad egy-két hétig a kocsi. Az automata váltóból is folyik Úgyhogy Bopat és a váltóból is folyik az olaj. Bopaték azok vonattal mennek haza. I walk alone. Szóval mondtam az Attinak, hogy vonjunk le rossz következtetéseket érdekes tényekből, mint például most az jutott az eszem, hogy az én autóm biztos azért olyan megbízható és jó, mert magasabban áll az orrom, mint bármelyiké. Hát a tények magas dolgok. Hát mivel magyarázod egyébként? Aha. Elvileg Magyarországra érünk el este 7 körül. 8. Magyarországra, nem azt mondtam. Igen. Az meg nagy. Az egy komplett ország. Úgyhogy, de azon belül már olyan sokat nem akarunk autózni. Figyelj, én azért a nagy helyet inkább az MS jelzőt használnám. MS? Igen, tehát azért az SS-nél nagyobb, de azért az LT-n nem húznám rá. Hát, ha ennek az útnak az egy konklúziója van, és az az, hogy a mi országunk MS. Szerintem akkor is megért ez az utazás. Mondjuk minden szempontból megérte. Mondjuk lebarnulni nem barnulzunk le. No, igen? Igazából nincsen semmilyen nagyon különleges, tök eseménytelenül átáztunk végig Ausztrián. Most már elhagytuk Bécset, hamarosan belépünk az országba. Úgyhogy lassan már itt a vége. Kiszámoltam, 3850 kilométert mentünk, átlag olyan 10 literes fogyasztással, esetenként 11, néha 9,5. Jó mulatság volt. Most pedig ezek, alszok, kész vagyok. Szakmai vitánk van. Viktorra, hol vagy? Hol vagy? Te vagy arra. Ja, én vagyok arra. Nem, az még mindig én vagyok, így forgatni. A lámag. Ezt nézd. Nincs olyan hosszú kezem, baszki. Nem, fordítani kell. Szerintem már magában ez is jó lesz.